Köszöntök mindenkit, itt vagyunk, és ma is új podcasttel jelentkezünk. 2 felvonásból áll ez a mostani műsor is, előbb lesz egy remélem izgalmas beszélgetés Elon Muskról, erről a világhírű innovátorról, a világ jelenleg leggazdagabb emberéről, aki kétségtelenül bolygónk egyik legtermékenyebb fejlesztője, és aki egészen másképp gondolkodik a jövőről, és ennek egyében számos iparágat is forradalmasított már az utóbbi években, és aki pár hete bemutatta Optimus-t, a Tesla humanoid robotját. A műsorunk utolsó egységében pedig ismét lesz egy példánk arra vonatkozóan, hogy saját kereteink között mit tehetünk bolygónk életben tartásáért, tehát jön majd megint a zöld és zöld rovatunk. Előbb azonban előzetes a mai podcast fő témájából. Azok a dolgok, amikben belefog, azok egyáltalán nem a könnyű vágykielégítés kategóriájába tartoznak, tehát nem azért kezd valaki elektromos autót gyártani, miközben a világ összes nagy autógyára azt mondja, hogy ez lehetetlen, mert ez könnyű, meg nem azért csinálja meg a leszállni tudó rakétákat, mert az egyszerű, amikor azt mondja rá a NASA-tól a Roszkozmoszig, a Kínáig beszélünk, hogy ez egy hülyeség. Ezek mind nem könnyű dolgok, ezek mind rettenetesen nehéz dolgok, amiknek egyébként nagyon nagy hatásuk tud lenni a világra különböző okokból, és egyébként ugyanide tartozik a Twitter felvásárlása is szerintem súlyos tévedésben van sok ponton, és nagyon alulbecsüli a problémát, és nem is jó helyen feltételezi, és az első dolgok, amiket csinál, azok abba az irányba mutatnak, hogy tényleg nem érti, és benne van, hogy ebből nagy gondjai lesznek neki is, és a Twitternek meg pláne rohadt nagy gondjai lesznek, de, és ez egy nagy de, ebből a szempontból én most csak ugyanolyan vagyok, mint mondjuk a General Motors vagy a Toyota elnöke ezelőtt 10 évvel, vagy a NASA elnöke ezelőtt 10 évvel, hogy én azt hiszem, hogy értek hozzá, és az a helyzet, hogy legalább 2-3 esetben már kiderült, hogy valójában ilyenkor nem nekem volt igazam, vagy hát nem nekik volt igazuk, hanem neki, és elképzelhető, hogy ez is egy olyan dolog lesz, amiben végül aztán neki lesz igaza. Már a Twittert érintve. Hogy végül, igen. Én nem tudom, nem látom, hogy, és egyelőre inkább csak a bajt látom, és semmi igazából jót, de elég jó ha így visszatekintünk, akkor elég jó arányban derült ki, hogy mégiscsak aztán neki van igaza. Nem tudom önök, hogy vannak vele, de a technikai fejlődés, amelytől az emberiség döntő hányada várta az életminőség alapvető javulását, mára mintha egyre inkább félelmet, esetenként rettenetet váltanak ki, ugyanis a mindennapi életünkbe egyre több szintére hatol be, azt átalakítja, de olykor már a kontroll alól való kiszabadulással is fenyegetnek ezek a mindenféle technikai innovációk. Ennek a különös és félelmetes korszaknak kétségkívül az egyik legvitatottabb szereplője, kommunikátora, vállalkozója, a rajongói szerint egyenesen profétája, az ellenfelei szerint viszont szemfényvesztő mutatványosa, a dél-afrikai születésű, később kanadaivá, majd amerikaivá lett Elon Musk, aki, ahogy mondogatják róla, képes megzavarni a világot a szó jó és rossz értelmében egyaránt. Ez a megkerülhetetlen ember, aki zászlajára tűzte, hogy a legújabb kori tudományos és technikai felfedezések, találmányok felhasználásával igenis lehet a tömegfogyasztóvá nevelt emberiség számára újfajta vágycélokat, életformát, másképpen szólva végiggondolt termékeket és szolgáltatásokat is kínálni. Ez az ember kétségkívül tabukat tört meg, például akkor, amikor körülményes és vaskalapos bankároknak mutatta be, hogy miképpen lehet tömegében készpénzmentesíteni a mindennapokat. De a benzinmotoros autók örökkévalóságát hirdető autógyártókat és kereskedőket is rákényszerítette arra, hogy lóhalálában kezdjenek maguk is elektromos modelleket gyártani és forgalmazni. Aztán például a feladat lehetetlenségével érvelő rakétatervezőknek és rakétagyártóknak bizonyította be a gyakorlatban is, hogy már nem fantazmagória a többször használatos hordozó rakéta. És robotfejlesztéseikkel, meg a mesterséges intelligencia széleskörű alkalmazásával hosszabb ideje egy helyben topogó fejlesztőket kergetett az őrületbe az önvezetést ígérő autóival.
Aztán élettankutatókat megbotránkoztatott disznó és majom agyakba plántált viselkedésmódosító mikrocsippekkel, mindez kiegészítve az autonóm, emberformájú, intelligensnek álmodott robotok ígéretével is. A mai beszélgetésünk kiinduló pontja ez az utóbbi, azaz az Optimus Subprime, egyszerűbben szólva ezt a robotembert bemutató prezentáció lesz, amely első látásra inkább kudarcosnak tűnt, amit ugyanis Musk csapata prezentált néhány hete, az inkább egy korlátozottan működőképes félkész terméknek látszott. Erre a mai alkalomra meghívtam Bazsó Gábort, művész nevén Karottát, vagy Nino Karottát, aki újságíró műsorvezető, a Total Car autós magazin alapító munkatársa, és aki a korszakformáló, de celeb életet élő multimilliárdos Musk pályafutásának nem csupán szemlélője, hanem a vállalkozó hívének, követőjének is mondható. Miután Bazsó Gábort kisgyerekkora óta ismerem, az édesanyjával, Rangos Katalinnal szoros barát és munkakapcsolatban állok, így természetesen Gáborral tegeződni fogunk. Gábor, körülbelül hány éves voltál, amikor megismerhettelek? Szerintem még nem lehet hozzá pozitív egészszámot rendelni. Azaz? Hát 0, valamennyire tippelni. Igen, azért azt gondoltam, 1-2 éves korom. Csak azt akartam mondani, hogy fölötted hogyan járt az idő. Igen. Én nem voltam annyira szerencsés, hogy tudjak egy ilyen zsebet csinálni az időtengelyen kívül, ahol megáll, ahogy te csináltad. Én csináltam, igen? Úgy véled? Hát csak így lehetséges, hogy én időközben egy ilyen középkorú férfi lettem, te meg hát ugye nem. Továbbra is karon ülő. Igen. Na jó, mielőtt belecsapunk a Musk analízisben, Musknak mond, te hogy mondod? Elon Musk? Mondjuk, igen. Mert Elonnak is szokták. Én inkább Elonnak, Elon? mint Elonnak, de nem hinném, hogy ennek nagy jelentősége. Komfortos. Hol így mondják, hol úgy mondják. Igen. Én, mint minden vendég előtt egy rövid bevezetőt mondok, kivonatot az életedből, ott szólj, ahol tévedek. 1977-ben született Bazsó Gábor Budapesten, 45 éves, apja idegsebész, anyja rádiós, tévés újságíró. Bazsó Gábor a Kölcsey Ferenc gimnáziumban érettségizett, majd a Külkereskedelmi Főiskolán és a Budapesti Közgazdaságtudományi Egyetemen tanult, még a főiskolai évek alatt PR ügynökségnél kezdett dolgozni, ahol eleinte sajtóközleményeket és háttéranyagokat írt, fordított, később ő lett a vállalat első online kommunikációs szakembere a 90-es évek végén. A Total Car autós magazinba szerzőnek Winkler Robert már a lap indulása körül felkérte, mivel akkor Karotta néven publikált már az Index Auto Hifi topikjába. Első Total Caros cikkét Műkorcsolya és Halálsikoly címmel írta, már Nino Karotta néven, az akkor 6 hetes online magazinban 2000 szeptemberében. Hogy jött az autós magazinba a Műkorcsolya? Úgy jött, hogy én voltam a legfiatalabb külsős, akkor éppen egyszer csak, és ugye a külsősnek most már azt mondaná egy működő autós újság, hogy hát hozzon valami témát, mutassa meg, hogy képes írni, és hogy ki is tudja találni, hogy miről. De akkor még annyira szorgalmas volt a szerkesztőm, aki ugye a Winkler volt, hogy azt mondta, hogy van valami hogy az autóklubnál van vezetéstechnikai tréning, és menjek el és írjak belőle valamit. Én nagyon szerettem volna, ha lehet vicceset írni belőle. A vezetéstechnikai képzésnek van egy olyan része, hogy fellocsolt műgyantán kell dolgokat csinálni. Vészfékezni, kikerülni, nem összetörni magad, és a Műkorcsolya az arra utalt, hogy ott össze-vissza csúszkáltunk az autókkal, és akkor ebből írtam az első 2 részes riportot a Total Carra. Műkorcsolya és Halálsikoly címmel. Igen. Folytatva az életrajzodat, 2001-ben az alig fél éves Total Car főszerkesztőhelyettese, majd ügyvezetője lett, 2002-ben Winkler Roberttel közösen elindították Total Car című autós műsorokat a TV2-n. A nagyon újszerű hangvételű, szórakoztatóan szubjektív autós műsort a nézők és a kritika egyaránt szerette, fennállása során 2-szer is díjat nyert a Kamera Hungária Fesztiválon. Bazsó Gábort 2007-ben felkérték az Index videótartalmakat gyártó leányvállalatának, az Index Video ZRT-nek a vezetésére. 2010 és 2017 között az Index csoport kreatív igazgatója lett, 2017 és 2020 között ismét a Total Car ügyvezetője, 2020 óta pedig a Total Car főmunkatársa. Angolból és franciából van felsőfokú nyelvvizsgája, felesége internetes fejlesztési vezető, 2 fiúgyereke van, nagyobbik fia 11, kisebbik fia 1 éves. Precíz? Tökéletes.
Ha stimmel minden, akkor 10 másodpercre kérem még a türelmedet, támogatóink kérnek szót. OTP Travel, mert biztosan utazik. Akkor elkezdjük Bazsó Gáborral, Elon Musk alapos ismertetőjéről a beszélgetést. Ugye a felvezetésben én azt mondtam, hogy olyan sok minden és kitalálása után Musk pár hete előállt egy humanoid robottal, de ez a bemutató rögtön némi fiaskóval indult, ugyanis a robotot lehet, hogy saját lábán bejött volna, és ott produkálta volna magát, úgy kellett tulajdonképpen kigurítani, némi integetésen kívül nem is tudott más csinálni. Lehet tudni, hogy miért vállalta ezt a blamát Elon Musk, amit egyébként ő önironikusan valahogy így kommentált, sokkal többet tud a robot, mint amit megmutattunk, csak nem akartuk, hogy pofára essen. Igen. Erről már önmagában nagyon nehéz úgy beszélni, hogy érthető, koherens kép legyen, hogy valakinek nincs meg a Musk, mint csávó. Évtizedekre visszamenőleg akár. Ugye itt azt tekintsük úgy, a nézőink többsége azért ismeri. Igen, ismeri, de nem abban az értelemben ismeri, hogy nem követte végig az életének viszonylag jelentős részét, és ami a legfontosabb, nem hallgatta meg, ahogy mesélni szokott dolgokra. Szemben veled, aki végigkövette életének a jelentősebbik részét? Nem együtt nőttünk föl Dél-Afrikában, de elég régóta igyekszem követni nagyon közelről, amit csinál. Aminek a legfontosabb lépése, és ezt egyébként mindenkinek ajánlom, akit érdekel valamiért a jelenség körülötte, hogy azt hallgassa meg mindig, amit a saját szájával mond az ember. Tehát, hogy nincs még egy olyan ember jelenleg a Földön, senki beleértve a világ összes nagy politikusát is, aki körül akkora zaj lenne arányaiban olyan sok szeméttel, mint a Musk körül. Tehát nagyon ismert figura, nagyon erős véleménye van róla mindenkinek, és általában a nagyon erős vélemény olyan jellegű interpretációkat képez a legtöbb ember fejében, ami nem feltétlenül áll fedésben a valósággal, és akkor még nagyon diplomatikusan fogalmaztam. Tehát röviden lefordítva rengeteg hülyeség van körülötte. A saját bevallása szerint ő enyhe aspergeres, és ennek az egyik viszonylag ismert velejárója, hogy az ilyen típusú emberek nem nagyon szeretik a mellébeszélést. Nagyon könnyű rásütni, és rá is szokták sütni előszeretettel, hogy a csávó gátlástalanul hazudozik, és bármit megígér, akármikor, holnapra, miközben nyilvánvaló neki, hogy egyáltalán nincs így, és a végén valahogy úgy csűri csavarja dolgokat, hogy a világ leggazdagabb ember legyen. Az én elméletem az nem ez. Tehát szerintem az van, hogy a Musk egy kétségtelenül rendkívül jó üzletember, amiről majd még beszélhetünk, és kétségtelenül tökre érte marketingezés, és egy csomó mindent valóban a nyakába lehet varni, ezen kívül pedig szörnyű, gátlástalan, tényleges hülyeségeket is mond. Tehát ez mind igaz. Ezen kívül viszont kétségtelenül azok az állítások, amik a legfelháborítóbbak, például a termékekkel kapcsolatban, vagy az, hogy beleáll egy ilyen jellegű sztoriba, hogy hogy bemutatnak egyáltalán a színpadon egy robotot, ami látványosan nincs kész, és még mókázik is ezzel, az azért van, mert ő azt tudja, hogy majd meg fogják ezt csinálni. Tehát addig fognak vele szívni, ameddig ez a dolog ténylegesen működni fog. Na de miért mutatják be félkész állapotban a robotot? Azért mutatják be félkész állapotban a robotot, mert ez a bemutató arról szólt, hogy itt vagyunk mi, akik egy olyan cégben dolgozunk, ami elég nagy és elég potens ahhoz, hogy rohadtul nehéz dolgokat is meg tudjon csinálni, hogy mi már egyszer bebizonyítottuk azt, hogy tudunk például elektromos autóból gyártani millió számú, miközben senki más nem tud, hogy pénzt tudunk vele keresni, miközben senki más nem tud, hogy én vagyok az a csávó, akinek a másik vállalkozása szakmányban fölszálló és visszaszálló rakétákat csinál, és több mindent viszünk az űrben, mint az összes többi ország együttvéve. És most azt mondom, hogy majd ezt is meg fogjuk csinálni, csak jelenleg itt tartunk vele, és az üzenet nem az volt, hogy vedd meg, az üzenet az volt, hogy gyere ide dolgozni, ha olyasmivel akarsz foglalkozni, ami egyébként ennyire kritikus az emberiség sorsa szempontjából, egy olyan helyen, ahol egyébként lesz fizetésed holnap is, meg holnap után is, és ha tényleg megcsinálod, akkor ebből millió vagy 100 millió darabok fognak készülni valóban. Ja, tulajdonképpen ez akkor egy ilyen munkaerőtoborzás volt, némi bemutatóval tarkítva? Igen, és ezt ők így is mondták, mert nem vagyunk vele kész, de meg akarjuk oldani. Miért álltak elő mindjárt 2 robotváltozattal? Ugye az történt, hogy 2 mutattak be, egy korábbi és egy későbbi prototípust. Az első prototípus ki tudott jönni
a saját lábain, ügyetlenül, szerencsétlen mozgással, ingatagon minden másodpercben aggódott mindenkiért, hogy jaj, csak baj ne legyen, de legalább kijött. Akkor utána jött az egyen fejlettebb, akit már meg se próbáltak a saját lábain mozgatva kijönni, fölemelték, kisegítették, és akkor az meg így kicsit ügyetlenül integetett. De ez a második az Optimus? Az Optimus az igazából ennek a projektnek a neve. A készterméknek nem ez lesz a neve, hanem az lesz a neve, hogy Tesla Bot. A bemutatón levetítettek egy videót, amelyen ez a robot egyszerű feladatokat végzett, ha jól emlékszem, például növényeket öntözött, dobozokat cipelt, vagy kisebb fémrudakat emelt. Csak hogy a különféle, mondjuk úgy ipari célrobotok évtizedek óta ismertek, és használja is ezeket a világ szép számmal. Muskról viszont gyakran azt mondják, hogy szereti újra, de legalábbis másféleképpen végig gondolni a világban már rendelkezésünkre álló tudásokat. Tulajdonképpen itt is egy ilyen újra gondolásnak tekinthetjük ezt a robotot, és ha ez is egyfajta ilyen Musk-féle átfogalmazás egyike, miben különbözik ennek a filozófiája az eddig épített robotokétól? Nagyon sokszor merül föl vele kapcsolatban, hogy meri egyáltalán, hogy van az, hogy ő egy csávó, aki ugyan fizikusnak tanul, de végül is be se fejezte, és aztán egyszer csak honnan veszi a bátorságot magának, hogy majd azt higgye, hogy ő majd robotokat fog csinálni. Előtte honnan vette a bátorságot, hogy majd ő majd egy űripari céget fog gründolni. Ne hülyéskedjünk, majd ő fog rakétát tervezni, a csávó, aki előtte, nem tudom, programozgatott, de hát hogy azért az nem úgy szokott lenni. A Musk nagyon nagy tételben vásárol ipari robotokat, hiszen ténylegesen milliós nagyságrendben gyártják ezek a robotok az ő autóit. Most, amit látunk, a Tesla Bot, az nem ezeknek a kiváltására van. Tehát nem arra van a humanoid robot, hogy a humanoid robot a vállára akassza a kis inverteres hegesztőgépét, és azzal hegesztgessen, de ezzel párhuzamosan az is van, hogy van egy csomó olyan tevékenység, amit jelenleg emberek végeznek, és azért végzik emberek, mert nem lehet jól robotokra bízni az adott feladatot, mert nem alkalmasak rá. Ez a robot lesz alkalmas többek között az ilyen jellegű feladatokra. Például az, hogy a dobozokat rakodni egy logisztikai központban, az jelenleg emberekre van szabva, és az emberszabású feladat miatt, tehát a környezet miatt, a környezet adottságai miatt akkorák a dobozok, olyan nehezek, olyan polcokon vannak, úgy lehet hozzáférni, oda beállítani egy emberszabású robotot nagyon könnyű, hiszen eleve a robot adottságainak megfelelő emberi adottságok kedvéért olyan a környezet. Tehát ezek a robotok tulajdonképpen már egy az egyben az ember kiváltására készülnek? Ezek kifejezetten az ember kiváltására készülnek, mert a mosogatás folyamata az már fel van találva, arra ki van találva a mosogatás folyamatához igazodnak az eszközeink, amiből eszünk például, meg a szárítónk, meg nem tudom mi, és ha fogsz egy illetőt, aki eddig ezt csinálta, a házvezetőnőt, és szegényt kiveszed ebből, őt akkor tudod helyettesíteni, hogyha egy házvezetőnő adottságokkal rendelkező robotra bízod azt, amelyik ugyanúgy oda tud menni, le tud hajolni, meg tudja fogni, be tudja tenni a mosogatóba, amikor mos, akkor a mosógépbe, utána föl tudja akasztani, ki tudja teregetni, amihez pontosan azok a fizikai adottságok kellenek, tehát nem külön teregető robot kell, mosogató robot kell, beágyazó robot kell, hanem mindezek komplexen robot együtt. kell. Igen. Na most ez a humanoid robot, ennek mik a jellemzői? Tehát hány kiló, milyen a teljesítménye, mennyi ideig képes például tevékenységekre? Ez egy körülbelül emberméretű, tehát nagyságrendileg 170 centis, nagyságrendileg 60 kilós robot most. A tömegét azt azért nem szabad sokkal nagyobbra engedni, mint az emberénél, mert egyrészt rögtön előállnak olyan problémák, hogy mondjuk összetörik-e alatta valami, ami emberre van méretezve, ami nem szabad, hogy előálljon. Másrészt biztos, hogy lesz olyan pillanat, amikor fizikailag össze fog akadni emberekkel. Tehát az nyilván sokkal nagyobb fizikai károkat okoz egy nénivel, ha összeakadnak a cekkereik vásárlás közben. Már ugye arra is képes lesz. És akkor mondjuk például egy teljes napi feladat ellátására alkalmas lesz ez a robot majd a kifejlesztett változatban? Jelenleg az a cél, hogy egy munkanapnyi energia férjen bele egy feltöltésre, tehát ahhoz van méretezve az akkumulátora.
ami ugye 8 órás műszakot feltételezve 8 óra munkát jelent, de a logikáját ismerve a dolognak ez egészen biztosan nem azt jelenti, hogy 8 órán keresztül maratont tud futni. Hanem ez azt jelenti, hogy képes arra, hogy mondjuk 8 órán keresztül ott görnyedjen egy asztal fölött, és cipőtalpat varjon össze a felső résszel, mint amit egyébként annak a szegény dél-kelet-ázsiai asszonynak kéne, aki most ebből tartja a családját. A roboton belül például hova telepítették az agyát, amennyiben az akkumulátorok a robotok esetében az agynak felelnek meg? Az összes nehéz dolgot beleértve az aksit és a vezérlő elektronikát is, ez most a mellkas környékén van. Jelenleg úgy épül fel a robot, hogy a vezérlő számítógépe, ha úgy tetszik, tehát az intelligenciájához legfontosabb számítógép, az nagy részt a Tesla autóinak az Autopilot nevű vezetés támogató rendszerét, vagy későbbi önvezető rendszerét futtató számítógépnek a fele. Tehát tulajdonképpen már a korábbi találmányaiból veszi át azokat az egységeket, amelyek ide telepíthetők, alkalmasak. Ez az egyik olyan ok, ami miatt nem érdemes ezt az egészet lesöpörni, hogy ez egy nevetséges geg, ami soha nem fog működni. Abból indulnak ki, hogy a Tesla autóihoz fejlesztett FSD számítógép, és az a szoftver, amit az futtat, az pontosan ugyanerre a feladatra van. Tehát arról szól, hogy értelmeznie kell, amit lát a kameráival, össze kell, hogy álljon ebből a kis processzor agyában, hogy ebből mi az, ami fal, mi az, ami út, mi az, ami előtt meg kell állni, mi az, amit ki kell kerülni. És ezzel ők, nem azt mondom, hogy kész vannak, de sokkal előbbre vannak benne, mint bárki, aki egyébként jelenleg robotot csinál, hiszen a robotoknál ez egyelőre nem volt szempont, a robotnál eddig az volt a szempont, hogy ügyesen tudjon hegeszteni, vagy el tudja végezni ezt az egy konkrét feladatot. Az nem volt cél, hogy a robot egyébként értse azt, hogy az egy néni, egy kisgyerek, egy útkereszteződés, egy lámpa, ami valamilyen színű, aminél át lehet menni, vagy nem. Ez egy teljesen másik ügy. Ami magát a meghajtását illeti a dolognak, tehát a motorok, ugye itt nagyon sok motorra van szükség, és ott, ahol éppen mozognia kell valaminek, általában annak a közelében van valahol motor. Tehát annyi kis apró motor van, ahány mozgásszerve lesz a robotnak? Vannak olyan területek, ahol igen, viszonylag közvetlenül a motor maga, vagy az aktuátor maga, az ténylegesen nagyon közel van ahhoz az ízülethez mondjuk, amit mozgat, de általában van valamilyen típusú mechanikai áttétel. Tehát nem az történik, hogy a motor maga mondjuk húzza befelé a kart, hogy nincs az, hogy itt van egy motor, és itt van egy kis fogaskerék, és akkor a fogaskerék forog, és az húzza be a kart, hanem mechanikai áttételek is rásegítenek erre, aminek egyébként voltak fantasztikus példái, hogy az mennyire jó pofa ilyeneken gondolkodni, meg ilyeneken dolgozni, hogy lehet megcsinálni, hogy magának a motornak kisebb energiaigénnyel kelljen dolgoznia, mert rásegít valamilyen típusú áttétel az adott ízületnek a mozgására, illetve vannak olyan területek, mondjuk az ujjak, ahol az ember se úgy működik, tehát amikor behajtod az ujjadat, akkor nem az történik, hogy itt van egy izom, és az összehúzza, hanem az történik, hogy az izom az alkarodban van, és az alkarodból futó inakat húzza meg az izom, és az húzza be az ujjadat. Tehát és ehhez képest akkor a motor hol van, hogy mondjuk a robot keze mozgatható legyen? Is. Tehát az ujjakat ugyanúgy fogja mozgatni a Tesla robot is, hogy a motor, ami behúzza majd azokat a kábeleket, amik az inakat helyettesítik, az alkarban van, és a kábelek futnak végig az ujjaknál. Nagyon sok esetben az van, hogy érdemes lemásolni azt, amit az evolúció csinált, mert az evolúciónak ugye nagyon hosszú ideje van, sokkal régebb óta fejlesztjük a humanoidot, mint a humanoid robotot. Mindezekhez képest milyen összetett technikai, mechanikai, illetve szoftveres problémákat kell Musk fejlesztő mérnökeinek megoldani annak érdekében, hogy ezek a most még esetlen mozgású gépek, vagy legalábbis, ahogy bejött, hát az olyan esetlen mozgású volt, ezek előbb-utóbb képesek legyenek emberszerűek lenni, emberszerűen viselkedni. Az első és legegyértelműbb, amire ugye láttunk is példát, az a környezetben tájékozódás. A környezetben tájékozódáshoz képest az, hogy maga a robot mozogni természetesen tudjon, az egy relatíve egyszerűbb dolog. Tudom, hogy ez annyiban nem tűnik
könnyen érthetőnek vagy hihetőnek, hogy pont azt láttuk, hogy de hát azt se tudja megcsinálni, hogy oké, hogy én most azt mondom, hogy az viszonylag egyszerű, de hát aztán nem tudta megcsinálni. De a tudomány és a technika mai állása szerint ilyet készíteni tudunk. A Tesla nem csinált még ilyet, de más igen, mondjuk a Boston Dynamics igen. Tehát, és akkor azt onnan például átvették? Nem vették át egyelőre, és jó okuk van rá. A Boston Dynamics nagyon régóta, évtizedek óta fejleszt robotokat, egészen lenyűgöző egy csomó minden, amit csinálni tudnak, és ahogy az emberszabású robotjaik mozognak például, az bámulatos. Rendesen helyből hátraszaltót ugró, táncolni tudó, talajgyakorlatokat végrehajtó, és egy kicsit ijesztő. 92 óta csinálják, és azt mondják, hogy legalább 35 féle célra alkalmas robotot fejlesztett ki a Boston Dynamics. Így van. Tehát ők ennek az egésznek egy részét már elvileg tudják. Látod, milyen büszkék is, hogy milyen régóta, és aztán dolgoznak Boston Dynamics robotok nagy tételben, sorokon, meg kiszorították-e az indonéz cipővarró asszonyokat? Nem igazán. Ugyanis... A Kawasaki-nak is volt van egy olyan robotja, amit azt hiszem katasztrófák esetén vetnek be, mert igen, súlyos tárgyakat képes cipelni, bár ez mondjuk párhuzamosan azzal, amit mondtál, igaz, hogy mégsem képes csak arra az egy műveletre. Igen, és azzal az van, hogy a Kawasaki által készített demonstráció azért nagyon gyanúsan egy labor hangulatú volt. Tehát, hogy amikor nem abban azért nem fehérköpenyes emberek voltak, ugye elvitték nagy nemzetközi kiállításra is megmutatni, de amikor nagyon érzed az egészen, hogy a robot lejárja azt az utat, amit egyébként már az elpróbálás során lejárt 150-szer, be van milliméterre lézerszkennelve, pontosan tudja, hogy mit kell lemozogni. De akkor az, hogy gyakorlatban őt nem lehet bevetni? Megfogja, nem, még nem. Nem. Azt a Kawasaki sem mondja, hogy ez valami, amit be lehetne vezetni, hanem megmutatja, hogy egyébként dolgoznak valami ilyesmin, ami majd egyszer valamikorra remélhetőleg eljutna ide. De, és ez az egésznek az izgalmas része, és ez kapcsolódik vissza ahhoz, amit kérdeztél, egy akár emberszabású robotot eljutatni odáig, hogy fizikailag alkalmas arra, hogy arrébb megy valahova, ott megragad valamit, ami akár nehéz, és azt elemeli, az relatíve egyszerű feladat. Onnantól kezdve válik az egész rettenetesen bonyolultá, amikor az lenne a feladat, hogy most itt ülök veled a stúdióban, és én vagyok a robot, és te azt mondod nekem, hogy hozzam föl az utcáról, a bejárat elől a csomagodat. És ehhez kell, hogy valami koncepcióval rendelkezzek arról, hogy mi az Isten az utca, meg hogy hol vagyok most. Meg kell értenem abból, amit látok, hogy mi a fal, és mi az ajtó. Az ajtóról föl kell ismernem, hogy az ajtó hogyan nyílik ki, tehát kell, hogy rendelkezzek egy koncepcióval a kilincsről, kell, hogy rendelkezzek olyan ízületekkel, amiknek a segítségével valahogy működtetni tudom a kilincset, amit nem minden robot tudna triviálisan megcsinálni, hiszen ahhoz kell tudni egyszer markolni, kell tudni elfordítani a csuklót, mert azért pont ilyen a kilincs, mert az emberek ezt meg tudják csinálni, de hogy egy robotnál ugyanennyi szabadságfoka legyen annak a manipulátornak, amivel valamit csinálnia kell, az nem magától értetődő. És aztán el kell tudni menni oda úgy, hogy közben meglegyen, hogy mi az, hogy a folyosó, értenem kell a küszöböt, tehát látnom kell, hogy ott van valami, amit át kell lépni. Egy sereg ilyen természetű dolog van benne, meg kell értenem, hogy máshogy működik a liftajtó, vagy nem tudom, a lépcső. És ezek azok a területek, ahol a Teslának azon keresztül van elképzelhetően nagy előnye, hogy a közlekedés emberi környezetét értelmezze mesterséges úton. Ugye a Teslának az autói, amikben van egy Autopilot nevű hardware és szoftver csomag, azok azt csinálják, hogy van bennük 8 darab kamera, a 8 darab kamerával néz az összes elképzelhető irányba, és azoknak a képét értelmezi. És az értelmezett kép alapján csinál egy 3D-s modell, tehát összerakja magában, hogy amit lát, abból mi a vezetésre alkalmas útfelület, mi a járda, mi az ember, mi a kutya, mi a fal, mi a néni, mi a bedőlő fa, és ezeken belül elvezeti az autót. Ez a feladat valójában rettenetesen komplex, annyira komplex, hogy a Muskék maguk is sokszorosan alulbecsülték, utólag bevallottan egyébként, nyíltan bevallottan sokszorosan alulbecsülte a Musk is, de borzasztó nagy utat jártak be, azt senki nem vonja kétségbe. Na, már csak azért is, mert bocsánat, hogy közbevágok, mert az emberi szervezet ugye egy meglehetősen bonyolult, már ami a testrészek, végtagok mozgását vagy mozgatását illeti, nem beszélve a gondolkodásról. Igen. E tekintetben még a fejlettebb robotok is, amiket eddig volt szerencsénk látni, hát elég suták, hogy úgy mondjam. Igen. A finom mozgások beépítése, és azt hiszem erről beszélsz a gondolkodáson kívül, ami persze nem gondolkodás, hanem betanítás, vagy beprogramozás, inkább úgy mondom. A finom mozgások beépítése a robotokba miféle
miféle kihívásokat jelent a fejlesztők számára? Mert ha jól értem, most erről beszélsz. Igen, ide fogok rögtön megérkezni. Hagyományosan a számítógépek tanítását azt algoritmikusan csináltuk, tehát írunk arra egy algoritmust, hogy mit pontosan hogyan kell megcsinálni. Ezzel szemben a komplex tevékenységeket, azokat valójában nem nagyon lehet így definiálni sok esetben, és erre van egy tökéletes példám, ha meg akarsz tanítani egy gyereket biciklizni, akkor elmagyarázhatod neki, hogy úgy kell biciklizni, hogy ráülsz a nyeregre, a két pedált nyomod föl le, és így a kormánnyal próbálsz kanyarodni, és amikor érzed, hogy eldőlnél balra, akkor így átteszed a testsúlyodat jobbra, hogy ez ne történjen meg, és elmagyarázhatod neki ezt a világ legmagasabb színvonalán, és instant pofára fog esni garantáltan legkésőbb a 4. másodpercben. De valójában nem tudod megtanítani biciklizni, csak úgy, hogy ráül a biciklire, és csinálja. Mert az a nagy különbség, hogy ezek nem intellektuálisan vezérelhető folyamatok, egyszerűen nem úgy működik az agy ebben a kérdésben, nem tudatos folyamatok, azok borzasztóan lassúak ahhoz képest, amilyenre az ennyire komplex mozgáshoz szükség van, hanem az történik, hogy ráül a gyerek, elkezdi csinálni az adott dolgot, az agya szintén teljesen tudattalanul elkezdi megtanulni, hogy mi volt az, ami működött, és mi volt az, ami nem. És az, ahogyan a modern gépi tanulás működni próbál, az pontosan ugyanez. Tehát még a neuronhálók is ezt próbálják meg imitálni, amik ezeknek a hardware-eiben futnak, meg az azokra írt gépi tanulási algoritmusok is pontosan ugyanezt próbálják csinálni, hogy vannak bizonyos folyamatok, amikhez ilyen súlyokat rendelnek hozzá, hogy kb. Abból így meglegyen, hogy mi lenne az a dolog, aminek meg kéne történni, majd újra és újra és újra és újra lefut, és annak során elkezd megvenni, hogy mi az, ami működött, és mi az, ami nem működött, és ezen keresztül meg lehet tanulni olyan komplex dolgokat, mint értelmezni a külvilágot, mint végrehajtani egy mozgást először nagyon rosszul, aztán kevésbé rosszul, aztán még kevésbé rosszul, és folyamatosan tökéletesíteni magát a szoftvert addig, ameddig végül jó lesz. Vagy nálad hallottam, vagy hozzáolvastam, hogy amikor például a robot mondjuk úgy ízületeit tervezték, mivel az ember, ha jól tudom, ugye 28 féle ízület, 200 féle módon képes elmozdulni, vagy a mozgás végrehajtani, és csak a kéznek 27 féle elmozdulása van, ezen belül is egy sor mozgásváltozat létezik. Keresték annak az optimumát, hogyan lehetne mindezeket átültetni a robot szervezetébe. Tehát, hogy például hogyan lehetett átültetni ezeket mozgásba a robotba, hogy hogyan lehet majd? Úgy, hogy meg kell tanulnia. És itt a tanulni vele, tehát nem az van, de csak akkor tudja a robot megtanulni. Értem, de csak akkor tudja megtanulni, ha minden lehetőség benne van, nem? Nézd, egy gyerek, amikor megszületik, nem ért semmihez. Tehát egy kis krumpli, aki a hátán fekszik, kalimpál. A robot az sok szempontból ehhez fog hasonlítani az elején, amennyiben lesznek dolgok, amikhez nem ért egyáltalán, de ennek kapcsán tud módosítani a modelljén, hogy miért pont azt csinálta, miért azokat a dolgokat vezérelte ki, és az miért nem sikerült, és az alapján módosítani tudja a következő kísérletét. Így tanul a gyerek, így tanul az ember, és amennyiben így fog tudni tanulni a robot, akkortól kezd majd el ténylegesen hasznosnak lenni, és a Tesla ebben van viszonylag elől. Abban, hogy már most milliószám vannak olyan tényleges termékei, amik szintén képesek arra, hogy tanuljanak. Nem mondtam Musk se, és egyébként nyilvánvalóan lehetetlen is a tudomány mai állása szerint, pláne a technológia mai állása szerint olyan robotot csinálni, amit ténylegesen el tudsz küldeni most a boltba teért, az iszonyatosan bonyolult ügy. Olyan robotot csinálni, ami emberszabású, és az ember által elvégzendő mechanikus, unalmas feladatokat, azt rá lehet bízni. Tehát aminek azt lehet mondani, hogy itten van ez a csákány, és a csákány segítségével fejtsél szenet, az eléggé megcsinálható. Hogy vard meg a cipőt, az oké, hogy pakold be a mosogatógépet ebben a konkrét lakásban, miután ezt megtanultad, az is azt gondolom, hogy egy idő után menni fog, de... Na de nem értettelek félre, akkor most itt tartunk, hogy ezeket mind meg akarja haladni a Musk-féle humanoid robot. Igen, de nem az első pillanattól. De a cél mégiscsak az, hogy kiváltsa az embernek számos olyan háztartás és egyéb tevékenységét, ami sokkal összetettebb, mint az egy célra rendelt, mondjuk úgy ipari robotok voltak és vannak. Igen, de az a fontos ebben, hogy ebben nyilvánvalóan lesz egy valamilyen típusú fokozatosság, és általában onnan fognak indulni, ők is ezt mondják, és a józan is azt diktálja, hogy egy szűkebb funkciójú,
repetitívebb, de relatíve egyszerűbben megérthető és leprogramozható célfeladatokból fognak indulni, és ami egy iszonyú fontos különbség, nagyon-nagyon sokkal olcsóbbak lesznek, mint egy mai komoly célrobot. Durván 8 millió forintnak megfelelő dollár, ugye, ha jól olvastam. Ezt tömeggyártásra tervezik egyébként? Abszolút tömeggyártásra tervezik, és ezért is érdemesebb ebben komolyan venni a Teslát, mint sok másik vállalatot, hiszen van olyan másik vállalat, ami gyárt robotot, még olyan vállalat is van, ami humanoid robotot is készít, még olyan vállalat is van, ami gyárt humanoid robotot, ami ügyesebben mozog, mint a Tesla, de olyan vállalat, ami gyárt humanoid robotot, és a környezet percepciójával és annak az értelmezésével tartott, ahol a Tesla, és a millió robot által tapasztalt dolgoknak a központba továbbításához és feldolgozásához, és annak a robotokhoz visszaküldésébe, és azon keresztül az egész rendszer tanításához értene, és erre lennének kész megoldásai, olyan már nincs. És aztán az, ami ért ahhoz, hogy összetett, bonyolult, ilyen típusú elemekből felépülő, ilyen processzorokat és számítógépeket, és villanymotorokat, és alkatrészeket tartalmazó dolgokat állítson elő milliószám per év, olyan végképp nincs. A háztartási munkáknak egy jelentős része valójában sokkal komplikáltabb, mint amilyennek gondoljuk, tehát a mosásfőzés, vasalás körül ott lesznek dolgok, de ezeket szerintem relatíve meg fogja tanulni hamar, illetve amiben rohadt nagy igény van rá, hogy ebben legyenek ügyesek, és ezért valószínűleg eléggé hamar fogunk vele találkozni azzal együtt, hogy ez egy viszonylag fennkölt feladatnak tűnik, az az ember és idős gondozás elsősorban, tehát a beteg és idős gondozás, mert ennek vannak olyan részei, amik nem bonyolultak, tehát mondjuk ahhoz, hogy fölismert, hogy elesett valaki, és oda tud menni és fel tud segíteni, ez nem leprogramozhatatlanul bonyolult feladat. Ennél mondjuk szórakoztatóan beszélgetni az adott illetővel, az sokkal nehezebb volna, vagy így empatikusnak lenni vele kapcsolatban, megvigasztani, meg ilyenek, az nehezebb ügy. Valószínűleg ez fog a legkésőbbre összeállni, de biztos vagyok benne, hogy ez is abszolút cél, mert anélkül, hogy ugye azért emberformájú, mert azt akarják, hogy könnyen illeszkedjen a ma létező fizikai adottságaik közé, hogy ne kelljen miatt újfajta kalapácsot gyártani, hiszen a kalapácsnak most van nyele feje, azért akkora meg olyan, mert az adott feladatra az adott kézhez az alkalmas, tehát ha a robot olyan, mint az emberi kéz, akkor tudja kezelni a kalapácsot, a fejszét, a hegesztőgépet. Ugyanehhez igazodik egy kicsit az is, hogy ha nem olyan vele interaktálni, amilyen egy emberrel, tehát azt tudod mondani jelenleg egy munkásnak, hogy Józsi bakker, engedd már a kávéfőzőt, és menjél oda, fogd meg a fejszét, és aprítsad a fát. Ha a robotnak ezt ennél bonyolultabb elmondani, akkor igazából a robot elterjedése az viszonylag korlátos. Akkor tud jól illeszkedni a környezetünkbe, hogyha lehet vele, ha nem programozni kell, hanem megmondhatod neki, hogy ne mossad már össze a feketét a fehérrel, édes Optimuson már tényleg, mert minden szürke lesz, sebbe rúglak. És ha ezt érti, akkor onnantól van esély arra, hogy vegyék. És azt például mennyire lehet komolyan venni, Musk szerint idővel több bevétele lehet majd vállalatának a robotok eladásából, mint magából, vagy magukból a Tesla eladásokból? Ez biztosan így van. Induljunk ki abba, hogy hány ember él a Földön, mondjuk 8 milliárd. A 8 milliárd ember mindegyike az életében, nincs olyan, még maga Elon Musk is időnként csinál olyan dolgot, amihez különösebben nincs kedve, és nem feltétlenül igényel szuperintellektuális képességeket. Onnan fog ez indulni, hogy elsősorban a könnyen helyettesíthető fizikai munkából kezdi el apránként kiszorítani az ember. Tehát nyilvánvaló, hogy az alacsony képzettségű, amúgy is alacsony jövedelmű, kevés dologhoz értő emberek szívják meg ezt első körben, amiben nincs semmi újdonság, ez nem a Tesla hibája, ez a világtörténelemben mindig így volt, tehát az ipari forradalomtól kezdve mindig úgy volt, hogy alapvetően a fizikai munkás kezdi el az ipari fejlődést és az elektronikus fejlődést ebben az esetben első körben szívni. Pont ezt róják fel neki, legalábbis a kritikusai, ahogy olvastam, hogy a világ egyik fele a megélhetéseket biztosító munkahelyekért, annak megőrzését vívja a harcát, akkor pedig kérdezték többen is, hogy mi értelme lehet az embernél, bár kétségtelenül hatékonyabb, ugyanakkor munkahelygyilkos gépeket, tehát robotokat gyártani, nem hozhat-e ez új feszültségeket, nem jár ez majd új konfliktusokkal az amúgy is e tekintetben túlterhelt világban?
A repülővetélő, meg a gőzgép, meg a szövőszék óta ez így van, ebben semmi új nincs. Tehát itt most csak az történik, hogy mi egy olyan generáció lehetünk, ha ebből tényleg lesz valami, amelyik generációnak egy ilyen típusú, nagyon intenzív váltás a szem előtt lezajlik, de nem mi leszünk az első ilyen generáció. És az az igazság, hogy ezekben a váltásokban eddig az volt a közös, akkor ugorjunk vissza akár a gőzgépre, hogy minden ilyenben mindig voltak súlyos kárvallottak, akár 100 000 vagy milliók, akiknek ideig, óráig, kinek tovább, kinek rövidebb ideig a megélhetése veszélybe került, vagy akár megszűnt, és ennek következtében személyesen nagyon rosszul járt a váltással. De emberiség szinten minden ilyennel jobban jártunk. Tehát józan ember nem gondolja azt, hogy boldogabb volt az ember a gőzgép előtt. Nem volt igazából boldogabb az ember se a gőzgép előtt, se az ipari robotok előtt, semmi ilyen előtt nem volt. Ez nem az alkotó munkát veszi el, nem azt, amiben kiteljesednek az emberek, nem azt, amit azért csinálnak, mert szeretik, hanem azt a munkát veszi el, amit könnyű helyettesíteni, mert ugye azért tudja elvenni, mert könnyű megcsinálni, és mivel könnyű helyettesíteni, ezért amúgy se fizettek érte sokat, hiszen volt valaki más mindig egy szerencsétlenebb, aki 2 centtel kevesebbért megcsinálta. Tehát valójában az amúgy is könnyen lecserélhető embereket kezdi el kiszorítani ezekből a feladatokból. A Musk maga is egyébként, hogy visszakössünk egy kicsit az ő személyére, ő személyesen egy nagy UBI támogató, ami ugye az alapjövedelem, a feltétel nélkül járó alapjövedelemnek a híve, vagyis azt mondja, hogy azzal párhuzamosan, és ez egy nagyon bonyolult és nagyon komplex kérdés, és nincsenek rá egyszerű válaszok, de hogy azzal párhuzamosan, ahogy a technológiai fejlődés elkezdi elvenni a megélhetést bizonyos típusú emberektől, az azért történik meg, mert hatékonyabban csinálja, olcsóbban, hiszen különben nem cserélnék rá az embert. Tehát, ha tudjuk, hogy olcsóbban csinálja, az azt jelenti, hogy pénz spórolódik meg, és gyűlik föl valakinél, aki a robotot használja. Osszák, akkor szép. Az menjen vissza arra, hogy ezeknek az embereknek ne legyen rosszabb, hogy képződjenek át, hogy élhessenek egy másmilyen típusú, ideális esetben teljesebb életet, és ezen keresztül valójában az emberiség szintjén ne rosszabb, hanem a jobb felé segítsen a fejlődés jutni mindannyiunknak. Ha már ezt említetted, az akár már most is kalkulálható, hogy a mai árakon számolva mi a gazdaságosabb, a hagyományos emberi munkaerő, vagy egy humanoid robot munkába állítása? Ezt itt az asztal körül is ki tudjuk találni, hogyha azt mondjuk, hogy maradjunk a 8 millió forintos megadott árnál, de legyünk nagyvonalúak és kerekítsük föl 12-re, mert akkor az egy másfélszeres szavazás. Annyiba fog kerülni ez a robot. Mondjuk, hogy 12 millió forintba fog kerülni. Az azt jelenti, hogy ha csak 1 évig tudnád használni, és utána tönkre menne, akkor az azt jelenti, hogy havi 1 millió forintodba kerül. Ez azt jelenti, hogyha olyan munkást akarsz vele helyettesíteni, aki havi 1 millió forintnál drágább neked, akkor éri meg. Ez így nem, így ezen a ponton nem látszik kijönni a matematika. Hogyha nem 1 évig tudod használni, hanem 10 évig tudod használni, akkor instant leugrott ez a 10-ére. Ha beleszámolod, hogy a robot hány műszakban tud dolgozni, és a munkás hány műszakban tud dolgozni, akkor megint hirtelen egy 3-as szorzó került ebbe a rendszerbe. Ha beleszámolod, hogy a munkások milyen sűrűséggel esnek ki, mert lesznek betegek, vagy mennek el valahova máshova, vagy halnak meg, és mennyibe kerül neked betanítani a következő munkást, amit megint megspórolsz a robotnál. Ha beleszámolod, hogy a munkás mennyi veszteséget okoz azon keresztül, hogy hibázik, amiről tudjuk, hogy emberi dolog, de a robotnál nem. Hogy demotivált, de a robot nem. Hogy szerelmes, de a robot nem. Hogy levágja az ujját véletlenül, de a robot nem. És ezt a sort végtelenül sokáig lehetne folytatni, akkor abból bizony kiderül, hogy valójában a 10 milliós nagyságrend az nem az 1 millió forintos munkás kiváltásánál kezd értelmet nyerni, hanem valójában a legalacsonyabb munkabér mellett is abszolút. Megnézve a te videó beszámolódat erről a bemutatóról, a lelkesedésed az most is tetten érhető, meg ott is tetten érhető volt. Te valahogy úgy fogalmazol a videód végén, hogy korszakos előrelépés, amitől jobb hely lesz a világ.
Nyilván komolyan gondolta. Tényleg jobb hely lesz ettől a világ? Én attól vagyok írtózatosan lelkes, hogy szerintem ez az egész csodálatosan érdekes. Minden, tehát messziről nézve és közelről nézve is a fizikai működésétől kezdve, és annak a mérnöki kihívásaitól és nehézségeitől kezdve, a logikai részén át egészen a legtávolabbi makró részeig. Tehát, hogy mit csinál ez a földünkkel, a gazdaságunkkal, az emberekkel, úgy általában pszichésen, és itt ahány részét nézed, mindegyik iszonyú érdekes, és én ettől vagyok lelkes, és ennek örülök nagyon. Hogy egész konkrétan az emberiség sorsát a robotika előretörése jobbá vagy rosszabbá fogja tenni, az pedig kizárólag azon fog múlni, hogy ezt a folyamatot milyen emberek merre viszik. Tehát, hogy ebben benne van az is, hogy ténylegesen sokkal jobb legyen mindenkinek, és benne van az is, hogy az elképzelhető legnagyobb pokol legyen embernek lenni arra a kis időre, amíg még vagyunk egyáltalán. Jó, akkor mi a beszélgetésben most tartunk nem több, mint 20 másodperces szünetet. Támogatóink nyomatékosítják jelenlétüket podcastünkben, aztán folytatjuk a beszélgetést Elon Muskról. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Már is folytatjuk Bazsó Gáborral. Téged hosszú idők óta alapvetően ugye megszállott autós szakíróként tartanak számon. Bizonyára így aztán azt gondolom, hogy kitüntetett helyen áll a te életedben a Musk-féle elektromos autó is. Erről már valamennyire volt szó. A benzines járgányok szerelmeseként ez nekem úgy gyakran fölmerült, amikor néztelek vagy hallgatalak téged. Például hogyan fogadtad ezt a bizonyos elektromos autóforradalmat? Hát ugye ambivalensen, nyilván az összes olyan okból, amiből az ember általában nem tud egyértelmű örömet érezni, hogyha azt látja, hogy egy olyan dolog történik, ami elvileg jó, de valami nagyon kedvesnek egyszer mind a végét is jelenti. A benzines autó azon keresztül, ahogyan működik, tehát az alapműködési elvén keresztül, mely szerint ugye elégetünk benne dolgokat, egyszerűen egy elevenebb, ilyen, tudod, olyan fizikai, olyan valóságosabb dolog. Hangja van, szaga van, ez az egyik. A másik része az, hogy megérteni jól, hogy működik. Te nem vagy egy szenvedélyes autós ember, úgy tudom. Finoman szólva sem. Tehát... Vigyen el A pontból B pontba. Azért vártam ezt a bizonyos önvezető autót, hogy vigyen el nekem ennyi elég. Elfognak. Semmilyen bonyolult műveletet nem bíznék rá. Nem jövőre, de elfognak. Belefér még az én életembe? Bele. Az én esetemben még az is van, hogy én az életemnek nagy részét azt arra fordítottam, hogy vagy a saját ilyen jellegű autóimnak a fejlesztésével molyoljak, vagy tanuljak hozzájuk, vagy azokról próbáljak ismeretterjesztő tartalmat készíteni. És ez azt jelenti, hogy ha történik egy olyan típusú nagy váltás, ami alapvetően másmilyen felépítésűvé és működési elvűvé teszi ezeket a dolgokat, az azt jelenti, hogy ez a sok száz, sok ezer óra, az, ha úgy tetszik, le van húzva a WC-n. De akkor most neked depressziósnak kell lenni az elektromos autóforradalmat látva. És nagyon sokan vannak, sőt az én környezetemben túlnyomóan olyan emberek vannak, akik emiatt ellenségesek és deprimáltak. Részben azért, mert elértéktelenedik a tudásuk, vagy attól félnek, hogy elértéktelenedik a tudásuk. Részben azért, mert gyanakodnak azzal kapcsolatban, hogy ez az új dolog, ami jön, az majd hogy lesz mégis rosszabb valahogy, mert az ember általában az újat azt gyanakvással figyeli. Én máshogy vagyok, hogy én az autót szeretem, és annak része egyébként az a nagyon sok meló, amit a megértésébe tettem. De nem csak az autónak nem csak motorja van, az autónak nagyon-nagyon-nagyon sok komponense van a motoron kívül, amit egyébként megérteni nem az ideális esetben nem azért fetszöli bele az energiát az ember, mert muszáj. Én nem azért csináltam, mert muszáj volt, hanem mert érdekelt, meg szórakoztatott. Akkor ezzel együtt azt mondod, hogy az elektromos autó legalább annyirának a megértése, a működési elve ugyanolyan hévvel érdekel, mint az előzmény? Pontosan így van, hogy ugyanannyira érdekes, ugyanannyira szórakoztató, valójában bizonyos értelemben a fizikája még egy kicsit
mágiaszerűbb is. Tehát, hogy egy kicsit primkóbb dolog a belső égésű motor és annak a működése és annak az alapfizikája, mint ahogy a villanymotor működik a maga, érted? Tehát, hogy így nem is érnek össze dolgok, aztán mégis eltolják egymást. Jaj, de érdekes. Mindegy, tehát, hogy több varázslatszerű van az elektromos autóban. Neked például az van? Igen, is. De közlekedés, tehát közúti közlekedésben, ha rendelkeznék végtelen mennyiségű pénzzel, akkor csak elektromosom lenne. Mert? Mert összehasonlíthatatlanul sokkal jobb, tisztességesebb és jobb megoldás, mint a belső égésű motoros. Élvezeti cikknek, sporteszköznek és ilyen kulturális kegytárgynak sokkal jobb a belső égésű. De a létező világunkban közlekedni, arra messze sokkal jobb az elektromos. Viszont a Muskra visszatérve, azt meg tudnád fogalmazni röviden, hogy te mit kedvelsz, tovább megyek, mit tisztelsz benne? Én nem a Muskért vagyok lelkes, engem nagyon érdekelnek azok a folyamatok, amiket indukál a csávó. De nem gondolom azt, hogy ő egy szent ember, sőt ellenkezőleg. Tehát a Musknak nagyon egyértelmű, nagyon jól dokumentált, nagyon súlyos, ha úgy tetszik, jellemhibái vannak. Mindenféle természetű. Ahogy a magánéletét intézte, sok esetben az nem tűnik jó fejnek. Nagyon sok olyan jellegű beszámoló van, még annyira sok olyan van, hogy hajlamos vagyok azt hinni, hogy ez valószínűleg igaz, hogy kisszerűen bánik sok esetben az ellenfeleivel, vagy volt alkalmazottaival, vagy alkalmazottaival, tehát méltatlanul beszélt, nem tesz gesztust azzal kapcsolatban, hogy ő győzött valamivel, hanem simán becsmérli azokat, akikről azt gondolja, hogy arra érdemesek. Amivel utoljára talán a legnagyobb botrányt kavarta, mielőtt az egész Twitter felvásárlásos sztori még elkezdődött volna, az ukrajnai konfliktussal kapcsolatos megnyilvánulása volt, ahol ugye kitwittelte azt, hogy szerinte azért most, ha nagyon leegyszerűsítjük, nem akarom szót szerint idézni, meg nem is tudnám, de hogy az volt a lényege, hogy ha nem kívánunk harmadik világháborút, akkor nem az a jó irány, hogyha az oroszokat belekényszerítjük egy totális megalázó 100%-os vereségbe és visszavonulásba, mert abban nem fognak belemenni, ezért ki kéne találni valami olyan típusú mini kompromisszumot, ami legalább valamennyit enged nekik, mondjuk a Krímet, vagy a Krímnek egy részét, hogy legyen mit mondani otthon, ami miatt abba lehet hagyni ezt az egészet, és nem kell a végtelenségig vagy folytatni, vagy még eszkalálni. Ez csak egy ilyen tévejgő gondolat. Én ezt nem értékeltem többre, mint összesen annyira, hogy voltaképpen egy politikailag semmiképpen sem professzionális ember beleszól a nagyok dolgába, és mert van elég pénze, meg a világra gyakorolt hatása, ezért jogot formál arra, hogy ő ebbe beleszóljon. De hát az asztalról ezek azért könnyen lesöpörhetők. Én tényleg nagyon régóta követem a Muskot, és szerintem az van, hogy ő nem feltétlenül a világ folyásába próbál ilyenkor beavatkozni, hanem napi, egyébként ebből a szempontból speciális, mert napi 20 órát dolgozik nagyságrendileg körülbelül, és akkor twitterezik, amikor erre van némi ideje. 2 meeting között, vagy utazás közben, vagy amikor elmegy a WC-re, és eszébe jutnak dolgok, amiken gondolkodik. Gondolkodik ezen az ukrán kérdésem, ahogy te is, meg én is, meg mindenki más. Érzi, hogy van benne szerinte egy jó és egy rossz oldal, amiben azt gondolja, hogy amit tud segíteni, azt segít a szerinte jó oldalnak, hiszen ő rettenetes mennyiségű pénzzel szállt bele abba, és konkrét tárgyakkal, hogy ugye Ukrajna lényegében azért maradt harcképes és kommunikációképes, mert kapott tőle nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok eszközt, ez ugye a Starlinken és a SpaceX-en keresztül, amiről majd beszéltünk külön. Tehát az, hogy ő hogy foglalt igazából állást a cselekedetek szintjén, az ott látszik. Ezen túl, amikor ezt twitteli, akkor ő nem a Putyin bábjaként ottan megpróbál az oroszok kezére játszani, hiszen nem lehet az oroszok kezére játszani, úgyhogy közben az oroszok részben azért szívnak, mert nem omlik össze Ukrajna, mert tudják koordinálni az ország és a hadsereg működését az általa adott Starlinken keresztül. Nem szeretne ő senkinek se a bábja lenni. Gondolkodik a dolgokon, és amire gondol ebből, azt viszont gátlástalanul leírja. És a gátlástalan leírás azt kötném én inkább vissza az ő vélt vagy valós Aspergeréhez. Amennyiben ő őszintén ezt gondolja az adott helyzetben, és azt gondolja, hogy mivel szerinte ez fontos, és így van, ezért az a helyes, hogyha ezt kertelés nélkül leírja, nem mérlegelve egyébként ennek az esetleges következményeit, de ha mérlegelné se, csinálná máshogy, mert azt mondja, amit gondol. Musk
az a típusú ember lehet, akinek van sok pénze, és akinek van sok pénze, az előbb-utóbb azt hiszi, hogy kinőtt az agya is ezzel együtt. Lehet, hogy ez nagyon leegyszerűsített változata annak, amilyen ő, de hogy mindenre jogot formál, és így módon, hogy ő tulajdonképpen megengedheti magának, hogy erről is, meg arról is a világ tudomására hozza az egyébként nem kiérlelt gondolatát. De visszatérve Muskra, mint innovátorra, nekem innen a távolból nézve néha olyannak látszik, mintha a 19. század fantaszta íróiból, például Jules Verne, és az azt követő mondjuk feltalálókból, meg innovátorokból lenne tulajdonképpen összegyúrva. Máskor meg néha olyan, mint egy zseniálisan kommunikáló értékesítési igazgató, aki kiváló időzítéssel ismeri fel mindenkor a születőben lévő keresletet. Akár így, akár úgy, abban nyilván egyetértünk, hogy nagy vizionárius, ígérgető. Tudsz-e vonni egy gyors mérleget a tekintetben, hogy az eddig ígért és megvalósult, illetve az elmaradt, vagy még megvalósításra váró Elon Musk-féle projektek aránya hogyan néz ki? Az elektromos autózással kapcsolatos tényleges lépés az volt, hogy beszállt befektetőként, majd végül tulajdonképpen meghatározott tulajdonosként egy olyan mikrovállalkozásba, ami egy elektromos pici sportautót, drága sportautót fejlesztett. Ebből lett később a Tesla. Az történt, hogy volt egy picike startup, egy piacképtelen prototípussal, és ő egyrészt elverte ezt az egész folyamatot részben a saját pénzének, részben a menedzsment képességének a segítségével, hogy legyen belőle egy megvásárolható, az emberek által megismert termék, ami készüljön el, legyen hozzá egy gyár, ahol ténylegesen megcsinálnak belőle valahány 100 darabot első körben, aztán valahány elektromos autót. Ez volt a Tesla Roadster nevű nyitott kétüléses sportautó, és ezzel párhuzamosan írt egy dokumentumot, amit úgy hívnak, ő úgy nevezett el, hogy Master Plan, vagy ilyen mesterterv, ami azt tartalmazta, hogy ahhoz, hogy az elektromos autók érdemben elterjedjenek, és azon keresztül ténylegesen jobbá tegyék az emberiség életét, ahhoz a következő utat kell bejárni. Mivel jelenleg ilyet nem csinál senki, jót, igazán, kívánatosat, ezért kell egyet csinálni, ami szükségképpen rohadt drága, hiszen a tömegtermelés teszi olcsóvá az autókat. Ez nem egy tömegtermelhető dolog, mert nincs hozzá semmi, hanem meg kell csinálni, tehát az elején rohadt drága lesz. Ennek az első lépése a Tesla Roadster, ami ezen a ponton ugye már létezett. A második lépés az az, hogy csinálni egy még mindig nagyon drága olyan elektromos autót, amit aki megengedhet magának, az megveszi azért, mert jobb, mint más. Tehát nem azért, mert környezettudatosabbnak akar mutatkozni, amiért előszeretettel vásároltak mondjuk hollywoodi sztárok Toyota Priust ugyanebben az időszakban, mert meg akarták mutatni, hogy ők milyen környezettudatosak, de hogy Tesla Model S-t nem ezért veszel, hanem azért, mert csendesebb, gyorsabb, kényelmesebb és olyan dolgokat tud, amit semmi más nem. Ha ez megvan, az ezzel keresett pénzt bele lehet forgatni abba, hogy egy tömegtermelhetőbb, olcsóbb autót lehessen csinálni, amit le lehet vinni már a tömegtermelésen keresztül arra a szintre, hogy megengedhesse magának nem csak néhány 10 vagy 100 000 ember, hanem akár milliók. Ez lett a Tesla Model 3. Tehát ha egyáltalán eljutnak idáig, hogy több milliót gyártanak egy évben, az azt jelenti, hogy életképes a modell, különben nem jutnának el ide. Ha életképes a modell a hagyományos benzines autók között, az azt jelenti, hogy lehet vele legalább ugyanolyan jól pénzt keresni, mint a benzinesekkel, tehát mindenki rá kényszerül arra, nem azért, mert belátja, nem azért, mert jót akar a Földnek, nem azért, mert hirtelen így megtér, és rájön, hogy nem szabad többet az emberek orrá pöfögni, meg széndioxidot termelni, hanem azért, mert bakker, ha abból pénzt lehet csinálni, akkor muszáj átállni mindenkinek erre, és ezen keresztül magával tudja rántani tulajdonképpen az egész piacot. Tehát a Teslával azt, hogy nagy tömegben, versenyképesen, önállóan, profitábilisen milliószám gyártható elektromos autót csinálni, ezt megcsinálta. A SpaceX-el azt, hogy... A SpaceX az az űrprogramja. Az az űripari vállalkozása. A SpaceX jelenleg minden túlzás nélkül a legnagyobb űripari nagyhatalom magában. Ahhoz vagyunk szokva, hogy az űripari hatalom az egy ország, mondjuk az Egyesült Államok, vagy a Szovjetunió régen. És ehhez képest a SpaceX jelenleg a globális űriparnak körülbelül a 2/3 egyedül a cég. Azon keresztül, hogy keresztülverte a Musk, ami az ő saját személyes eltökélt hülyesége volt, ha úgy tetszik, ami miatt emberek
ordítva röhögték ki, hogy a rakéta az nem olyan, amit egyszer kilövünk, és utána elég a légkörben, és vége van, hanem a rakéta az olyan, ami elmegy, és visszajön. Elmegy, és visszajön. Nagyon ez, hogy vissza tud jönni, ez voltaképpen az ő csapatának a fejlesztése. És nem ő találta föl, hogy jön vissza. Ő az az ember, aki azt mondta, hogy végig gondolt ezt az egészet, és ennek nem lesz más, hogy értelme hosszú távon. Tehát a repülőgépek se terjedtek volna el, hogyha minden Boeing 747-est kidobnának egy darab repülés után, akkor nem 300 000 forintba kerülne átrepülni Amerikába, hanem 300 millióba. És ugyanez igaz az autóra is. Ha egy útra használnád, és aztán tönkre menne, akkor senki nem járna autóval. És hogy igenis meg kell tudni csinálni, és szerintem meg lehet, és keresztül torta, és az látszik mostanra, hogy igaza van, és megy utána nagyon lassú, nehézkes léptekkel, de megy utána az egész világ. Ha úgy tetszik, ezek a nagy sikersztorik, amikkel kapcsolatban már most is belátta az összes uralkodó szereplő, hogy valójában igaza volt. Tehát ezt már nem vitatja többé, a Fordtól kezdve a Volkswagenen át minden nagyvállalat elismerte mostanra a Tesla érdemeit, a fontosságát, és hogy az útjuk jó. Most mindenki próbál kapkodva menni hasonló irányba nagyjából, ugyanez igaz a SpaceX-re. Ezen kívül híresen ismert nagy projektje mondjuk a Teslán belül az önvezetés, hogy direkt lehasítsunk egy szeretet, ami egy kicsit más téma, mert a volumengyártást megcsinálták, de az önvezetéssel hosszú évek óta késnek, és sok minden mutat arra, hogy lehet, hogy sok szempontból közelebb járnak hozzá, mint más, de az nincs kész. Ugye belefogott a Neuralink nevű olyan kapcsolóba, vagy ilyen interfészbe, ami arra alkalmas, hogy a számítógépek és az emberek közötti kapcsolatot tegye sokkal gyorsabbá, mint az, hogy most ugye így a két kis ujjunkkal gépelgetünk, és felfoghatatlan szintű jelentősége lenne az emberiség számára, ha egyszer lenne belőle valami, de valószínűleg nagyon sokára lesz belőle valami, addig is viszont olyasmi tud kiesni belőle, ami az orvostudomány szempontjából iszonyatosan fontos. Mondjuk az, hogy emberek, akik jelenleg nem tudják mozgatni a végtagjaikat, mert olyan típusú neurológiai sérülésük van, azoknak az áthidalásában is ez az eszköz nagyon sokat tudna segíteni. E tekintetben hol tart? Nem lehet pontosan tudni, hogy a tekintetben hol tart, mert évente egyszer tartanak róla egy ilyen itt tartunk mostot, amit a szakma egy része kiröhög, és szánalmasnak, vagy megjátszottnak, vagy komolyan vehetetlennek tart, más része azt mondja, hogy ez tulajdonképpen egész érdekes, de azért azok, akik nem tegnap hitték azt, hogy ehhez hozzá tudnak nyúlni, hanem 15 éve dolgoznak a területen, valójában tartanak már itt. És sajnos ez a Musk által felforgatott összes iparágban mindig betű szerint pontosan ugyanígy történt. Először komolyan se veszik, aztán kiröhögik, aztán elmagyarázzák, hogy miért lehetetlen. Aztán ilyen felülről lebeszélve azt mondják, hogy ne legyen már az, hogy jön ez a senkiházi, aki azért, mert csinált életében pár százmilliót, majd azért jobban fogja tudni, hogy kell rakétát csinálni, mint a NASA, ahol azért mégiscsak egy űrprogram volt, meg embert jutottak a Holdra, meg ilyenek. Majd a végén kiderül, hogy de, összességében jobban tudta. Akkor volt szó a Hyperloopról, amiben nem fogott bele, mint vállalkozás, hanem az egy ilyen elképzelés volt arról, hogyha csinálnánk olyan alagútrendszert, vagy föld fölötti csőrendszert, amiben nincs levegő, mert azt kiszívjuk belőle, akkor légellenállás ilyen nagyon gyorsan tudnának benne mondjuk ilyen vonatszerű szerelvények közlekedni, és ezen keresztül a repülőgépeknél olcsóbban és egyszerűbben lehetne olyan sebességű transportot, és ha gondolják más cégek, akkor így kidolgozhatják ennek a gyakorlatát. Ez mind feneklett meg? Ez nem feneklett meg, ezek hosszú éveket igénylő dolgok, amikkel egyébként foglalkoznak jelenleg is. Ha mondjuk 100 év múlva egy hasonló vagy másfajta podcastben valakik arról beszélgetnek, hogy mi az adott század, vagy mik az adott század technikai vívmányai. Véleményed szerint összemérhetők lesznek majd Musk teljesítményei a 20. század olyan újító hőseivel, mint mondjuk Edison, vagy a Wright fivérek, vagy Henry Ford, vagy a Musk gépkocsik névadójául választott Tesla? Egészen biztosan, igen. És ezek közül a felsorolt példák közül az egyik legjobb az Edison. Ugye az Edisont szokás egy kicsit lenézni a tudománytörténetnek, amiatt, hogy azt szokták mondani, hogy ő kisebb részben volt egy ösztönös zseni feltaláló, és nagyobb részben akár más feltalálók munkáját jól a gyakorlatba és aztán a tömegtermelésbe átültető iparmágnás. És a Musk ebben kiugróan jó. Tehát az ő sikerének a titka nagyon nagy részben nem csak arról szól, hogy hirtelen mágikusan mindenhez nagyon jól ért, és minden nagyon jól átlát. Elég sok mindent nagyon jól lát át, nagy részét jobban, mint mások.
biztos, hogy nem mindenben van igaza. Azt példátlanul jól csinálja, hogy hogyan kell gyakorlati végrehajtásba átfordítani dolgokat nagyon nagy léptékben, amihez olyan típusú biztosan kellenek mérnöki kvalitások is a technikai részéhez, de elsősorban valószínűleg emberi és menedzsment kvalitások kellenek ahhoz, hogy embereket találjon meg, akik akarnak neki dolgozni, akik ugyanúgy hisznek abban az ügyben, abban a projektben, abban a cégben, abban a termékben, és hajlandóak vele együtt egyébként napi 20-30 órákat dolgozni, annak érdekében, hogy aztán ezek ténylegesen menjenek előre. De hogy nem csatlakoztál soha az ő csapatához, hogy meg se próbáltad? Amiben igazából alkalmazható lenne az én tudásom, az az, hogy én úgy tűnik, hogy ahhoz értek relatíve jól, vagy legalábbis abból élek most már valahány éve, hogy megtanulok, megértek dolgokat, és elmesélem úgy, vagy csinálok bele olyan típusú valamilyen tartalmat, amit az emberek egy része szeret. Ha úgy tetszik, egy fordító vagyok, mondjuk. A Musknak sok esetben lenne szüksége arra a tevékenységre, hogy valaki magyarázza már el, hogy mit akar. Na jó, de akkor, hogyha te nem csatlakoztál, legalább gondolatban. Nem, tényleg, én nem tudom, hogy mit tudhatnék neki adni. Azt ide tartozik, hogy nem említettük egyáltalán, hogy az ő ellentmondásos megítélése nagy részben onnan jön, hogy nem kommunikáltat. Tehát nincsenek marketingesei, PR-osai, nem magyarázzák hanem ki ő maga a hülyeségeit, hanem oda, amikor éppen ráér, kitwitteli azt a félmondatot, ami szerinte így az adott dologgal kapcsolatos véleménye, majd issza a levét, és veszi tudomásul azt, hogy az emberiség nagyon nagy meghatározó hányada szerint ő egy pöcsfej. És úgy van vele, hogy hát, de egyrészt ugye kicsit tényleg pöcsfej vagyok, mert ilyen a karaktere, másrészt pedig az is benne van, hogy azért, amit csinálok, annak az eredményeit, azt viszonylag nehéz elvitatni, mert az úgy látszik. Véleményed szerint Musk, és akkor ez úgy generálisan szól ez a kérdés, valóban az emberiség legégető problémáinak esetleges orvoslására használja a problémaérzékenységét, vagy a kreatív és a meglehetősen hatékony elméjét, vagy inkább csillogó, könnyen piacosítható vágykielégítésre, vagy vágykiélésre pazarolja? Ez teljesen egyértelműen az első. Ehhez nem kell hinni benne, elég megnézni a csávót, hogy saját vágyai, ilyen világias természetű vágyai, azon kívül, hogy minden nőnek szeretne gyereket csinálni, ezen kívül nincs neki más. Tehát nincsenek drága ingatlanjai, jachtjai, mit tudom én micsodái, semmije sincs, mert nem érdekli. Azt mondjuk, hogy a világ leggazdagabb embere, de az a gyakorlatban te is tudod, hogy azt jelenti, hogy csinált céget, a cége nagyon sikeres, a cégének egy része az az övé, hiszen ő csinálta, és a cég egyébként a tőzsdén van, és a cég tőzsdei értéke nagyon magas, ezért az általa birtokolt részvények nagyon sokat érnek, és ebből azt mondjuk, hogy ő a világ leggazdagabb embere, de abban az értelemben, hogy az Abramovicsnak jachtja van, vagy Mészáros Lőrincnek nem is tudom micsodáj, bármilyen tulajdonképpen, abban az értelemben ő nem éli egy gazdag ember életét. Viszont azok a dolgok, amiben belefog, azok egyáltalán nem a könnyű vágykielégítés kategóriájába tartoznak. Tehát nem azért kezd valaki elektromos autót gyártani, miközben a világ összes nagy autógyára azt mondja, hogy ez lehetetlen, mert ez könnyű, meg nem azért csinálja meg a leszállni tudó rakétákat, mert az egyszerű, amikor azt mondja rá a NASA-tól a Roszkozmoszig, a Kínáig beszélünk, hogy ez egy hülyeség. Ezek mind nem könnyű dolgok. Ezek mind rettenetesen nehéz dolgok, amiknek egyébként nagyon nagy hatásuk tud lenni a világra különböző okokból, és egyébként ugyanide tartozik a Twitter felvásárlása is. Szerintem súlyos tévedésben van sok ponton, és nagyon alulbecsüli a problémát, és nem is jó helyen feltételezi, és az első dolgok, amiket csinál, azok abba az irányba mutatnak, hogy tényleg nem érti, és benne van, hogy ebből nagy gondjai lesznek neki is, és a Twitternek meg pláne rohadt nagy gondjai lesznek, de, és ez egy nagy de, ebből a szempontból én most csak ugyanolyan vagyok, mint mondjuk a General Motors vagy a Toyota elnöke ezelőtt 10 évvel, vagy a NASA elnöke ezelőtt 10 évvel, hogy én azt hiszem, hogy értek hozzá, és az a helyzet, hogy legalább 2-3 esetben már kiderült, hogy valójában ilyenkor nem nekem volt igazam, vagy hát nem nekik volt igazuk, hanem neki, és elképzelhető, hogy ez is egy olyan dolog lesz, amiben végül aztán neki lesz már igaza. A Twittert érintően. Hogy végül igen. Én nem tudom, nem látom, hogy, és egyelőre
inkább csak a bajt látom, és semmi igazából jót, de elég jó ha így visszatekintünk, akkor elég jó arányban derült ki, hogy mégiscsak aztán neki van igaza. Nagyon sokféle emberre mondtuk már azt, hogy zseni, azoknak a definícióknak biztos vagyok benne, hogy a Musk is megfelel. Nem egy isten, de egy zseniális ember. Igen, mindenféle jellemhibákkal, mint mindannyian. Na jó, örültem, hogy ennyi év után találkoztunk, és láttalak pont olyan szenvedélyesnek, mint a tévén keresztül, hogy azt hiszem, nincs olyan tárgykör, amiről szívesebben beszélnél, mint most ez idő szerint Elon Muskról, legalábbis ami a közéleti érdeklődésedet illeti. Most nem akarok ezzel vitatkozni, de van még egy-két bugyor. Inkább csak az van, hogy én így szeretek beszélgetni. Én meg azért szeretem bemutatni az ilyen típusú szenvedélyes embereket, mert abban bízom naív módon, hogy azért ez előbb-utóbb ragadós. Értse ezt bárki, ahogy akarja. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. A feliratkozás csatornánkra a YouTube-on, de a Facebookon is, vagy akár mindkettőn lehetséges. Köszönjük szépen, ha ezt megteszik. És mitagadás jól esik nekünk, a podcast készítőinek, ha köszönetüknek hangot adnak például a YouTube-on, de erre lehetőségként ott a Patreon is. Talán mondanom sem kell, mi még nem végeztünk mára, mert jön egy újabb példa a Zöld és Zöld sorozatból, előtte azonban támogatóink megszívlelendő ajánlásai. OTP Travel, mert biztosan utazik. A mostani a 17. riport lesz olyan emberekről, akik komolyan veszik az úgynevezett fenntartható fejlődést, mert meggyőződésük, hogy nem csak a politikusoknak dolga a föld, a természet, környezetünk megóvása, hanem kinek-kinek önnön magának is. Vince Kata sorozatának újabb epizódja következik. Németh-Hindi Fatima vagyok, édesanyja, a Yama Kitchen és a Fatima Panka YouTube csatornák háziasszonya és a Yama Kitchen receptkönyv szerzője. 2016 óta foglalkozom videózással, ekkor még nem voltam sem vegetáriánus, sem vegán, hanem ez egy későbbi változás volt az életemben. Ez elsősorban egészségügyi megfontolásból történt, és aztán ahogy kutattunk, egyre nagyobb szerepet kapott az életünkben a környezettudatosság, étkezésen túli perspektívája, és a férjemben találtam meg azt az embert, akihez így idomulni tudtam, és talán ő is hozzánk. Ő hozta az életembe végül is a vegánságot. Ez tud úgy is működni, hogy amúgy a férfiben fogalmazódik meg először, mert ő volt az, aki azt mondta, hogy hát együnk kevesebb húst, próbáljuk meg, hogy tartunk húsmentes napokat. A Yama Kitchen csatorna kifejezetten a húsmentes receptekről szól. Az a fontos, hogy kiegyensúlyozottan legyenek az összetevők összeválogatva egy-egy recepthez. Én erre is próbálok nagyon odafigyelni, hogy megfelelő mennyiségű fehérje legyen benne, hogy ez ne legyen kifogásolható, mert a legtöbben ugye ettől félnek a növényi étrendnél, hogy nincs benne elég fehérje. De például a szójában, a különböző hüvelyesekben, néhányféle gabonában egyébként nagyon-nagyon jó fehérjeforrást lelhetünk fel. Vagy például felfedeztem azt, hogy a zapkásának, a zappehelynek milyen fantasztikus hatása van az emésztésre, mennyire tudja azt rendszerezetté tenni és ápolni. Ebben az őszi időszakban egyre inkább előtérbe kerülnek a melengető ételek, ezért is fogok most mutatni egy sütőtökös zapkását, amit egyébként nagyon egyszerű elkészíteni, de úgy gondolom, hogy nem csak egészséges és mutatós, hanem nagyon-nagyon finom is. Úgyhogy én most ide készítettem sütőtökpürét, finom szemű zappelyhet, egy kis juharszirupot, zapptejet, és ezeket majd összefőzzük, a tetejét pedig egy kis fügével, kendermaggal, fahéjjal, datójával, meg egy kis banánnal fogom díszíteni. Az első lépésünk az, hogy egy lábasba beleöntjük a zapptejet, hozzáöntjük a zappelyhet, a sütőtökpürét és a juharszirupot, és ezt jól összefőzzük, és nagyon finom krémes lesz, egy kicsit megduzzad a zappely a tejben. Ennek körülbelül egy 5-8 perc kell, mire teljesen elkészül és teljesen megföl. És fontos, hogy közben azért kevergessük. Ha úgy látjuk, hogy nagyon bugyog, vagy buborékok vannak a tetején, akkor egy kicsit vegyük lejjebb a hőt. Ehhez a recepthez, ami egyébként szerintem most 2 főre kb. Elég, körülbelül 10 evőkanál zappelyhet használtam.
3-4 deci zaptejet. Egyébként az zaptejet használhatjátok úgy is, hogy fele-fele arányban vízzel keverve, és juharszirupból kb. 3-4 evőkanállal tettem bele, a tetejére pedig teljesen rátok van bízva, hogy miből mennyit szeretnétek. Az életminőségünkhöz adhat hozzá, hogyha nem csak arra figyelünk oda, hogy mit fogyasztunk, hanem azt a valamit hogyan fogyasztjuk el, és ez onnan kiindulva, hogy néz ki az a tálétel, addig tart, hogy milyen környezetben, milyen lelki állapotban ülünk le azt elfogyasztani, szóval itt bejön egy kicsit a tudatosság azon része, ami tényleg a fejünkben van, és ami a lelki állapotunkra fókuszál. A vállalkozásunk környezettudatos szegletének egyik legfontosabb része az, hogy a catering szektornak kínálunk környezettudatos alternatívákat a csomagoláshoz, és ezért forgalmazunk olyan tárolóeszközöket, amik például pálmalevélből, cukornádból, papírból, kukoricatejsavból, kukoricakeményítőből készülnek, és ezek igaz ipari komposztálókban, de ott viszont nagyon hamar lebomlanak, és sokkal-sokkal kíméletesebb a használatuk, mint a műanyagoké természetesen. A Fatima Panka csatorna pedig egy sokkal személyesebb hangvételű platform egyébként, ahol a személyes életem kap hangsúlyt, például az öltözködés, a kozmetikumok használata, a sminkelés. Törekszem arra, hogy csak állatkísérletmentes kozmetikumokat használjak. Próbálom például azt is kommunikálni, hogy mennyire fontos, hogy kimenjünk a természetbe, és megcsodáljuk azt. A hazánkban ugyan 4 évszakot mennyire ki tudjuk használni különböző programokra, és csak egy kicsit jobban kapcsolódva a természethez mennyivel harmonikusabb életet tudunk élni. Nagyon fontos szerepet kap a növénységgel és az anyasággal kapcsolatos mindenféle téma, és én például menstruációs bugyit használok, ami nekem nagyon-nagyon bevált. Egyébként rengetegféle menstruációs fehérnemű van már, és olyan termékek, amik ehhez az életmódhoz idomulnak. Számomra is van egyébként néhány, ami még ijesztő, és még nem mertem azokra a vizekre evezni, de tényleg mindenki meg tudja szerintem már találni azt, ami egy eldobható dolognak az alternatívája, fenntarthatóbb alternatívája. Nekem az is nagyon fontos volt, hogy miután megszülettek a gyermekeim, az életem ezen területén, hogy próbálok tudatos maradni, környezettudatos maradni. Például mi hónapokig mosipelusoztunk, de aztán egy idő után be kellett látnom, hogy van az, amikor egy fenntartható megoldás a saját életedben nem fenntartható. De egyébként én ennek ellenére minden anyukát arra szoktam buzdítani, hogy próbálja meg, mert egyébként fantasztikus lehetőség. Ott van az étkezés a gyerekek szempontjából, ami szintén több kérdést vetett fel, és itt is vissza kellett lépnünk 2, és így a nagy képet néznünk, hogy mi az, ami a családunknak és a gyerekeknek a legjobb, és aztán ezért döntöttünk úgy, hogy végül az ő étkezésükbe bevezetjük az állati eredetű élelmiszereket is, mert egyszerűen az én intuícióm is ezt diktálta egyébként, és így voltunk a legnyugodtabbak, és nagyon fontos, hogy ennek ellenére mégis azt gondolom, hogy a legnagyobb jó érzés és tenni akarás vezérelt minket, és nagyon fontos, hogy mindenki így gondolja végig a saját életét, hogy az fenntartható legyen, merjem kipróbálni új dolgokat, de hogy ne erőltessen saját magára semmit. Németh Hindi Fatima vagyok, és azt tapasztaltam, hogy az életmódváltáshoz vezető út egyáltalán nem egyenes. És legyen szó akár húsmentességről, akár környezettudatosságról, zero waste életmódról. Nagyon fontos, hogy néha levegyük a szemellenzőt, és megengedjük magunknak, hogy letérjünk az útról, meghalljuk a sajátunktól eltérő hangokat, mert így tudjuk a legtöbb információt és a legtöbb szemléletmódot magunkba szívni, és elmerengeni rajta, hogy a végén tényleg egy olyan életmódot tudjunk saját magunknak kialakítani, ami a lehető legfenntarthatóbb, és amiben a lehető legboldogabb életet tudjuk élni. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek, mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisenbank a fenntarthatóságért. A jövő időben.
Ezt is láttuk, és érdekes volt. Végezetül hadd hívjam fel szíves figyelmüket a YouTube-on és a Facebookon egyaránt visszanézhető 130-nál is több korábbi tévéműsorom darabjaira, amelyek között bőven szemezgethetnek a jövő héten, amikor ugye friss beszélgetést nem teszünk fel, de aki mondjuk a következő jelentkezésünkig szép és megható történetet akar látni, annak az Én mozim sorozatomból legalább 8-10 epizódot ajánlhatok, mert ezek már visszanézhetők. Vagy aki mondjuk tudományos témákra kíváncsi, annak fenn van már nem is egy beszélgetésem Lukács Bélával, a zseniálisan előadó elméleti fizikussal, vagy az eredeti módon gondolkodó hálózatkutatóval, Barabás Albert Lászlóval, illetve a robotsebészetről magával ragadó módon beszélő, igen fiatal orvosbiológiai mérnökkel, Heidegger Tamással. De aki életre és irodalomra vágyik, az elmerülhet Krasznahorkai László vagy a már 6 éve nagyon hiányzó Eszterházy Péter, illetve Spiró György gondolataiban. Aki meg színházra, illetve színészek, rendezők világlátására kíváncsi, annak ajánlom például a néhány napja felkerült Leocki Zsuzsával 2004-ben készült interjúmat. Lehó, ahogy színházi körökben őt emlegetik, tavaly vonult vissza a nyilvános szerepléstől. Tudom tovább ajánlani a 4 éve távozott, remek karakterszínészt és énekest, Paudics Bélát, mint ahogy a Monori Lilivel, Sota Irénnel, Zsótér Sándorral, vagy a Törőcsik Marival, Hauman Péterrel, Udvaros Dorottyával, Darvas Ivánnal, Garas Dezsővel készült egykori beszélgetéseimet is. És persze, akit a különös sorsok és nem hétköznapi figurák érdekelnek, azok rátalálhatnak a nagy vonatrabló Ronald Biggs személyesen elmesélt izgalmas kalandjára is, de a felesége és annak szeretője meggyilkolásával vádolt O.J. Simpsonnal készült ügye részleteibe mélyen beavató beszélgetésünkre, vagy a félvilágot megtévesztő úszómenedzser Zemplényi György történetére. Na és persze, aki színtiszta nevetésre meg szórakozásra vágyik, a következő 2 hétben az akár sokatszor is nézze meg az Átverésre épült álinterjúk sorozatát, amelyből már legalább 12-t feltettünk, és még jó néhány van hátra. Ezeket a jövőben ugyancsak föl fogjuk tenni, mint ahogy a gyerekek szórakoztató elmélkedéseiből, fogalommagyarázataiból, a gyerekszájból is fent van már vagy fél tucat. Ha pedig kellőképpen sikerült kinosztalgiázni magukat, akkor mához 2 hétre, december 15-én újabb friss podcasttel jövök, és akkor lesz egy nem hétköznapi bejelentésem is. Egyelőre nem mondom meg, hogy kivel és miről. Addig is találgassanak, elmélkedjenek, és próbálják elviselni ezeket a nem könnyen elviselhető hétköznapokat. Viszontlátásra, viszonthallásra.